1995 nyarán a takarékossági intézkedéseket a hálózat számos eleme bánta, mind busz, mind villamos fronton. Ezt hálózatracionalizálásnak nevezték akkor, gyakorlatilag megszorító csomag volt. A 37-es villamos Gránátos utcai hurokvágánya 1995. július 16-án vasárnap üzemelt utoljára. Aztán a látható helyen pont itt egy csonkavágányba megszüntették, és magát a hurkot az enyészetnek hagyták, majd szép lassan elfogyott. A felvétel július 14-én pénteken este készült, itt még két nap volt hátra az üzemből, de látható, hogy a Tátra villamos meglehetősen lassan megy körbe, a vágányok állapota már nem volt szívderítő, de amiért igazából megszüntették ezt a részt, hogy nem nagyon volt itt utas. Izraelita temetőtől kifele szinte üresen kongtak a 37-es villamosok, amikor kimentünk filmezni, és mi voltunk az egyedüli utasok. Így gyakorlatilag ez a hurok senkinek nem hiányzott. A hurok csonkavágánya is csak az izraelita hitközség külön kérésére maradt meg, és azt mondták, hogy néha-néha oda kimentek külön menetek, amikor az utasforgalom ezt indokolta. Én nem emlékszem ilyenre, de bizonyára volt. Minden esetre úgy csonkán még elég sokáig üzembe maradt, hiszen a 2006 márciusi 50 éves az UV különmenettel 32.00-32.49 is kijöttünk még ide a hurok csonkájába fényképezni. Igaz, akkor ez a vágány, ami most a villamos megy visszafelé, már nem létezett, tehát tényleg csak egy egyvágányú csonka szakasz maradt meg. A 37-es villamosok pedig az izraelita temető és a Blaha Lujza tér között ingáztak, míg 2008-ban fel nem cserélődtek a 28-assal. Mivel a 37-es villamos már akkor is elég ritkán közlekedett, ezért mindösszesen két csatolt Tátrát vártunk meg a hurokba körbefordulni. Ennyi maradt meg az utókornak filmen sajnos, de esett az eső, hűvös is volt, így nem volt kedvünk, és nem is tulajdonítottunk neki akkora jelentőséget, mint amekkora most visszanézve a filmen már van. Így mindösszesen ez a két szerelvény maradt emlékbe az utókornak a Gránatos utcai hurok végnapjairól, de tegyük azt hozzá, hogy a kamera akkumulátor is eléggé betegeskedett akkoriban, és a felvételek nem véletlenül ilyen rövidek. Örültünk, hogy egyáltalán ezt kibírta. Tölteni pedig a környéken sehol nem tudtuk volna. Öröm az ürömben, hogy mivel a villamosok borzasztó lassú sebességgel haladtak körbe a hurokban, ezért egy villamost több pozícióból is meg lehetett örökíteni, ami az utókor szempontjából most nagyon nem mindegy, főleg, hogy csak ez a két szerelvény került lencse végre, és ezzel a második 41-30-as Marosi Tátrával sajnos már el is húztuk a csíkot. A Gránátos utcai hurokvágányról egyébként ezen kívül egy 1993. februári videóban lehet még felvételeket látni, és ennyi. Sajnos többet én nem csináltam.